tapasztalatom, majd később pont ezért lesz. Billentyűjátéknál Dipi Bóba Gábort láthattátok. Alias vastag célva, alias Kamilka. Dincsi Orgóba lemezjátszóknál. Zimmermann Csobi a doboknál. Egyedül szexi kexit nem mutattuk, de Jézus nagy mögölnél. Nem kérlek, ennyi Jobban szoktuk, ezt is elnevezzük, csak a változatosak kedvéért, próbáljuk figyelj! Szomorú éjszakák után, örök tele reggel, szemlény csukodik, pupillatár, telopelje Magyarország, után! Értesz, Dominik, van mit, mint ez a perc lenne az utolsó. Nem attól haladsz előre, össze-vissza futkosol. Van ott vagy piszkosol. Az biztos, minden úgy szereti a nőket, hát szeres te is biztosul. Tisztosol, az élet téged igazol. Senki nem bánta, járod utad, öröm itt a sor. Élvezd, hogyha rád tör a lámpaláz, semmi sem bonyolult annyira ráparáz. Nyáron, télen a népem szolgálom és védem. Neked én vagyok, nekem te vagy a testvérem. Érdezd, hogy csak fáj is, minden egyes frázis. A fővilág csak szint van, a szívemben a bázis. Üresen fejed lesz, mivel megtöltenek. Ha napsüti szemeden, mindegy a szeretet, a lényeg a szeretet. Hogy minden rosszban van valami, ha itt maradsz és látszik még valaki. Ha újnak látszik, ami marad, de nem gondolkod túl a dolgokat, nem maradsz valami. Ugyanúgy mindenki tévesz, tapasztalatod majd később pont ezért lesz. Ne vedd magad komolyan, az okosítás hiába van az én világomban, vakot vezet. Érted? Rontottál, tanulhatsz belőle, ilyenkor nincs válság. A rosszat jó követ, hát nem lesz folyton nehézség, nem baj, hanem sportolsz le. Élvezd az életnek minden egyes percét, meg érdemled az időt, hogy tartalmasan lejjél. Élvezd a napsütést, hogy éppen elmesél. Élvezd a munkát, és tudod, hogy az nem esik. Élvezd, hogy valamihez tízben jut hozzá, így nem kell aggódnod, hogy jön a Jakubius. Megborul a szék és jön a jégeső. Mosolyogva napjál, mert te is velünk egy jégeső. Látszik, ami valami, de ne gondolk, hogy túl a dolgokra bevalod valami. Hogy a szeretet rákos,
az életet, az a szabadság. Bármi a szállja, repüljen, rappadán, nagyon szépen köszönjük ezen a szép napsütéses délutánon. Itt vagytok velünk, ne felejtsétek el, 2013, 10 éves a Színanyó Masszív zenekar, fel, F, Kizima! Hallgassunk neki, imádunk Monfilmorszá! Imádunk Szegedvárosra! Let's go ég! Próbáljuk egymás után!